Köszöntöm nézőinket, Gulyás Zsolt plébánosról beszélgetünk itt a Szent István Király Római Katolikus templom előtt, hiszen mögöttünk munkaterület van, nem tudunk bemenni. Mi zajlik jelenleg a templomnál? Nagy szeretettel köszöntöm én is a Karcag Televízió nézőt. Június végén elkezdődött a templom tetőnek a felújítása, tehát ami azt jelenti, hogy a régi pala leszedésre került, és új létszerkezet, illetve hát már a mostani technológia segítségével kerül majd új pala a tetőre. Ez szükségessé vált, hiszen a templom toronyról főleg lepergő vakolatok, díszítő elemek betörték a palát, és hogyha a templommal szemben fordultunk, akkor a baloldali részen, ott a szélén teljes egészében lekerült a pala, tehát az időjárás viszontagságai miatt megsérült, de állatok is költöztek be, madarak, és szükségessé vált, főleg ezen a részen, hogy megújítsuk. Most ezt éppen nem látjuk, mert most le van zárva, és éppen most is folynak a munkálatok. Milyen forrásból sikerül ezt megvalósítani? Ez a Egri főegyházmegye támogatásával, tehát mondhatjuk, hogy a 90%-a az Egri főegyházmegye támogatása, a 10% valamivel kevesebb, mint 10% pedig az egyházközségnek a anyagi forrásaiból valósul meg. Van esély arra, hogy kívülről is megszépüljön a templom? Hát a vágyaink szintjén ott van, hogy szeretnénk felújítani, majd hogy erre milyen forrásaink adódnak, azt egyenlőre nem tudjuk. Bízunk benne, hogy majd előbb-utóbb, de az is elkezdődik. Minden esetre most ez volt a legfontosabb rész, hogy a beázást esetlegesen elkerüljük. Minden nagyobb esőzésen azért körbe mentünk, Isten nyugtassa ezt Nagy János ácsurat, aki mindig segítségünkre volt, de hát ő sajnos egy évvel ezelőtt már elköltözött. Tehát így szakember segítségével próbáltuk a hiányosságokat pótolni, de hát van, amit mégsem tudtunk, illetve hogyha bemegyünk, akkor a mennyezeten kisebb foltokban lehet látni, hogy pereg a vakolat, hogy ennek pontosan mi az oka, azt nem tudjuk, mert igyekeztünk elkerülni, hogy beázás ne legyen. De természetesen ugye 40 évvel ezelőtt történt a teljes felújítás, akkor is úgy gondolom, hogy a tetővel kezdték, tehát 87-ben fejeződött be a teljes felújítás, tehát a 80-as évek elején kezdődött el a Víg Béla Esperes úr idejében. Ő ezt nagyon nagy szívügyének tekintette, hiszen akkor a fotók segítségével látjuk azt, hogy bizony nagyon romos állapotban volt akkor, de hát eltelt 40 év, és a templomunknak a külső része azért hordozza az időnek a nyomait, és azt is el kell, hogy mondjam, hogy mondjuk amikor én 2010-ben ide kerültem Karcagra, akkor voltak bizonyos jelek, de nem volt ennyire erőteljes, tehát ilyen rohamosan romlik a külső díszítés. Ugye az időjárás viszontagsága, amikor télen esik, hól és a többi bemegy a repedésekbe, és tavasszal, amikor olvad, akkor ezek szépen megteszik a maguk munkáját és peregnek le. Tehát egy ideig még itt lesz ez a baldahim. Reménykedünk abban, hogy majd sikerül a további felújításokat is folytatni. Ez a konadság rendileg több száz millióba kerülhet. Hát bizonyára, tehát főleg itt a emelkedések, az áremelkedések, ezek nem arról szólnak, hogy bármi csökkenne. Tehát igen, ez több száz millió forint, és az egyházközségünknek az anyagi erejét ezt teljes egészében meghaladja. Tehát ez is nagy dolog, hogy csak ennyivel, de mondjuk volt egy kis forrásunk, és abból tudtuk ezt biztosítani.